A Sea of Thieves 13. szezonjának első frissítése ugyan nem tartalmaz túl sok újdonságot, viszont érkezett 2 komoly módosítás, ami egészen biztos hatással lesz minden játékosra és arra, hogyan játszunk. Ezen szezonközi frissítések általában minden esetben tartalmaznak játékbeli arannyal megvásárolható újdonságokat, és ősi érmékkel elérhetőeket is. Az Emporium fő újdonsága ez a bolondos hajó és kalóz szett, ami egyfajta középkori udvari bolondok furcsa kalózos elegye. Nem feltétlenül illik a kalózos témához, viszont a játék identitásához szerintem mindenképpen. A hajószett természetesen teljes, valamint a gyűjtőkiadás is elérhető a Vitorla és Ordi skinekből. A kalóz kosztüm pedig 3 dolgot tartalmaz, egy teljes kosztümöt, valamint egy csak kalapot és minket. A megvásárolható, témához illő fegyvercsomag pedig most már mind a 6 jelenleg játékban elérhető fegyverszkin tartalmazza egy csökkentett áron. Visszatért az Omen chipset is, amit sokak kedvenc játékszériája, a Gears of War ihletett. Ez az egyik kedvenc hajószettem a játékban, nem csak azért, mert szeretem a Gears-t, hanem mert maga a szett ugyan egyszerű, de rendkívül karakteres. Emporium újdonság még ez az új emote set, valamint az esőmpetek sorát gazdagítja az új esőmbaga is, valamint ingyen megszerezhető egy emote, ami nem más, mint a piros lap emote. Az Outpost üzletekben megvásárolható fegyver és kalózkinek sajnos csak újraszínezései a már elérhető szetteknek, de lehet, hogy nektek ez jobban fog tetszeni, mint a korábbi verzió. Nézzük a 2 legnagyobb módosítást. Az egyik a Burning Blade-et érinti. A Burning Blade Captain Flameheart csata hajója, ami egy játékos által irányítható World Event képében érkezett a 13. szezonnal. Ha sikerült megadásra bírni a hajó csontváz legénységét, 2 opció közül választhatunk, vagy elsüllyesztjük a hajót, és megszerezzük a Blade of Souls-t, ami egy eladható kincs-fegyver kombinációja. De ha úgy döntünk, hűséget esküdhetünk Flameheartnak, ezzel pedig a Burning Blade kapitányaivá válunk. Célunk pedig ezután minél több rituálé végrehajtása lesz, amivel növekszik a hajó értéke. Ha pedig úgy döntünk, hogy szeretnénk visszaszolgáltatni a hajót, el kell hajóznunk a Reaper's Hideout szigetre, ahol nem más, mint Captain Flameheart fog várni minket. Ezelőtt a frissítés előtt képesek voltunk akkor is visszaadni a hajót, ha ellenséges hajó volt a közelben, egészen mostanáig. Most már előbb le kell győznünk minden életünkre törni akaró vérszomjas kalózt, mielőtt vissza tudjuk adni a hajót. Véleményem szerint ez egy remek változtatás, mivel több alkalommal is előfordult, hogy az üldözött Burning Blade legénysége csak nekiütközött a szigetnek, majd visszaszolgáltatta a hajót úgy is, hogy éppen harcban voltak. Ennek viszont vége. Képzeld csak el a következő szituációt. Órákat töltöttél el kincsszerzéssel, senki nem próbált életedre törni, viszont a térképen látod, hogy egy Reaper 5-ös galleon közelít feléd teljes sebességgel. De aggodalomra sem jog, az Outposton egy gomb megnyomásával el is tudsz adni mindent, probléma megoldva. Ugye mennyire rosszul hangzik ez? Teljesen kiölné a játék egyik alappillérét. És akkor elérkeztünk az egyik legnagyobb portkavart változtatáshoz, ami sokak szeretett fegyverét, a Blunderbuss-t érinti. Kezdjük a legfontosabbal. A Blunderbuss elveszítette az egy lövés, egy halál képességét. De valóban ekkora probléma ez? Nos, igazából egyáltalán nem. Ha sokat PvP-ztél a játékban, minden bizonnyal találkoztál már azzal a problémával, hogy a fegyver mennyire inkonzisztensen működött. Én személy szerint ezt az aspektusát nem szerettem a fegyvernek. Ezzel a frissítéssel ez viszont megváltozott, most már csak legjobb esetben is 90%-os sebzést tudsz bevinni egy játékosnak, tehát szükségeltetik egy másodlagos fegyver használata is ellenfeleid más világra küldéséhez. A másik komoly változtatás, ami a fegyvert érinti az, hogy a fegyver által okozott, más játékosokra gyakorolt visszaütési hatása most már lényegesen nagyobb, mint az korábban volt. Ez mindenképpen szükségeltetik némi hozzászokást, leginkább a távolságot illetően, ugyanis érdemes egy kicsit előbb elsütni a fegyvert, mint sem közvetlen közelről tenni azt, és a másodlagos fegyverrel bevinni a végső sebzést. Egyelőre sok harcban még nem volt lehetőségem tesztelni a fegyvert, de jó hír az, hogy a knockback, azaz a visszaütés minden esetben működött. Ha a sebzés ugyan nem volt eddig konzisztens, legalább ez úgy tűnik az lesz. Nektek mi a véleményetek ezen változtatásokról? Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot.
Ha napra kész szeretnél maradni játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Találkozunk a tengeren, kalózok!